A gazdasági és a szociális körülmények ott sokkal rosszabbak, mint egyébként Magyarországnak a többi részén. A forrásoknak az lesz majd a célja, hogy a különösen hátrányos körülmények között levő praxisokhoz tartozó lakosságnak prevencióját, megelőzését, szűrési tevékenységet, részben rehabilitációját próbáljuk közelíteni Magyarország fejlettebb területeihez. Na, talán most, ha megvannak a források, automatikusan következik, hogy egyébként megszerezhetők hozzá egyébként a szakorvosok is, illetve a szakszemélyzet is. Mi tisztában vagyunk azzal, hogy ez a járóbeteg szakellátónak mindent meg kell tenni annak érdekében, hogy ez maximálisan működjön, maximálisan ki legyenek használva a szakorvosi álláshelyek, a szakasszisztenciák. A betegeknek az úgynevezett egészségnevelés, és ő egészségük az egy érték, és alapvető, hogy kérték, ami viszont kötelezettséget rájuk is, hogy megvédjék és megőrizzék. Tehát valahogy egyébként az emberterület egyébként egészségügyi ellátás emberközpontúvá kell lenni, és a betegeket is rá kell arra döbbenteni, hogy őnekik is van bőven tennivalójuk. Futunk az idővel, mert 2008. februárjától 2010. júniusáig az előkészítés folyt, és az építésre alig maradt idő, de én úgy gondolom, hogy a kivitelező mindent elkövet annak érdekében, hogy ez november 15-re vagy 13-ra, ami a hivatalos módosított határidő, hogy akkor elkészüljön. Véleményem szerint január, legkésőbb februárban ez működőképes állapotban lesz. Mindenkit szívesen látunk, és azt is szeretném, hogy ha egyszer majd, ez már lehet, hogy több lesz, mint 20 év, hogy mondjuk a kisvárdai betegek is ide jönnének, vagy irigykedve gondolnának, hogy arra, hogy itt egyébként mennyit különben léptünk, hogy előre. És ehhez az itt a lehetőségek szerint mindent meg is fogunk tenni.